1221 vagyok, és itt van mellettem. DJ Véka. És ez egy a Shotcester 2017-ről lesz egy bemutató videónk. Nézzük, sok szeretettel. Először is most játszik magyarokkal leszünk. És a név pedig DJ Véka and Chris 1221. Normál DJ Véka lesz. Nem féltek az én nem, gyerekek. Na, kezdődik a játék. Meglátjuk, hogy nyere a magyar. Válogatott. Ez még a gyakorló rész. Sikerül. Most barátom DJ Véka játszik. Utána majd én is megütöm menetet. Fölkezdi. Ez nem sikerül. Pontosabban kell rúgni. Situja. Gól. Még a gyakorló résznél vagyunk. De így kezdődik a játék. És nyertek a magyarok. 10 évvel ezelőtt. De hogy mi lesz? Szerintem megyünk a Váccal. Váccal leszünk. Kezdődik a meccs. Zeta ellen megyünk. Kezdődik a gazi meccs, gyerekek. Nézhetitek milyen a játék. Úgy majdnem, mint a Score csak a odafozni a helyzeteket. Passzolni is kell. Szórazt megkapta. Ahol ingyen visszatekelik, ez a jó, sokszor ingyen visszatekelik. Jó a passz. Helyzet nem és elrontottak. Nem baj, még van esélyünk járni. Egynőre vezet a GT-je. Kettőnőre vezet. Van ilyen gyereke. Nem baj. Fél időben van. Amit látják, és szabadugásra jövünk. Mindig kiad ilyen helyzeteket, mi ilyesmi. Egyenesen kellett most így meglőni, gyönyörűen meg van lőve, gól. 2-2. Jön egy vezetőgól. És úgy gondolom, hogy nyerhetünk még 2-re is. Ezt már megnyertük ezt a meccset, amit láttam. Lehet, hogy egyenlítenek, hogy nem nagyon hihető. És vége. Így néz ki egy meccs, és utána mutatja, hogy mit kell csinálni. Majd amit láthatják mindjárt. A tabellán az első helyzeten vagyunk. A Zeta pedig az utolsó. Előtt. Nem, utolsó. ZT volt az utolsó. Igen, azt mondom. Most látják ott egy jó gádzsi. És csak itt is megmutatja, mit csináljunk, és utána lehet majd ingyen doboznyitni, fejleszteni, minden. Elég jó játék. Megmutatja a jó gádzsi. Ezt muszáj megcsinálni. Ez halál könnyű, csak annyi, hogy megrúgjátok azt a izét, azt ennyi. Ennyi. Csak egy ilyen kis szart kell megírni. Így, és kész. Ez könnyű. Másodikat már nem is kell megcsinálni. Minden pénz. Mehetünk megküzdeni. Most Siófok ellen vagyunk.
Siófok ellen megyünk. Ez lesz az utolsó meccsünk. És ezzel szeretnénk búcsúzni. Most is meg kell nyerni. De amit látják, kihagyták. Ezt be kell lőni, ami nem fog sikerülni. Nézd bennem. Egy második eset, második. Egyed lett a végeredmény, nem mint a félidő végeredmény. Csak ettől dolgozott a Siófok. Nagyon nagy De nem hátrányban sokáig. Azt is tett hozzá. Nem sokáig. Csak ez nem lesz gól, és nem gól. Megkihagyták. És ezt be kell lőni. Jó. A vége lenni 2-2. Most pedig szeretnénk búcsúzni. Én voltam Krisz 1221 és a új videós barátom, DJ aki most Béka. kezdte, DJ Béka. Köszönjük szépen figyelmünkkel!